Csoda szép délelőttöt mindenkinek, itt a Nyíri Ága sorshangoló oldalon, Facebook oldalon vagyunk most. És május 31-e van, mindjárt 10:30 lesz, a kezdést módosítottam egy picit, mert amikor tegnap megjelent bennem, hogy találkozunk itt ma élőben, mert nagyon sok minden van most, akkor utána később láttam, hogy a telihold bepontosodása 10 óra 45, mondom, milyen jó lenne, ha akkor együtt lennénk, és akkor ez az oka annak, hogy eredetileg 10 órára kiírt itteni találkozásunkat, együttlétünket 10:30-ra tettem el, és kérlek, akik érkeztek, írjátok nekem a szokásos visszajelzést, hogy minden rendben van, vagy nincs rendben. Jó, köszönöm, hogyha jeleztek nekem, még érkezik a csapat, és még érkeznek a többiek, minden rendben. Köszi Kata. A leglelkesebb rajongója az oldalnak, legalábbis az egyik biztosan. És látom, mindenki gyötör ez az időszak, igen. Igen, ez az időszak dolgozik rajtunk nagyon erőteljesen, úgyhogy ez nem jó, meg nem rossz, ezt az a helyzet, hogy ezt el kell fogadnunk, hogy ez most így van. Én ráadásul vagyok egy 3 hónapos tisztítókúrában, ajurvédikus tisztítókúrában, úgyhogy engem minden is dolgoztat most kívül-belül minden szinten. Jó, akik jöttök, kérlek, írjátok, hogy ti hogy vagytok. Néhány szóban, hogy ezt így azért tudjam, lássam, érzékeljem. És milyen témák foglalkoztatnak mostanában, miben vagytok, mi az, ami köszönöm, Kata, mi az, ami foglalkoztat benneteket, mi az, ami nehéz, amíg várunk egy picit, hogy érkezzenek a többiek, addig. Szia, Marika! Szeretném azt mondani, hogy a szokásos módon ez a videó, ha innen eltűnne 30 napon belül, akkor ez majd szépen megy át időközben. Sziasztok, akik érkeztek, megy át időközben a YouTube, ugyanilyen nevű YouTube csatornára, és ott lesz elérhető. Oké. Ugye ma több oka van annak, hogy ma találkozunk. Az egyik a május hónap második teliholdja, ami azért nagyon különleges ez a hónap, mert ugye ritkán van olyan, amikor egy hónapban 2 teliholdunk van, ez most ilyen hónap, ugye kezdtünk egy Skorpió teliholddal, és most zárunk ma egy nyilassal, ami 10:45-kor fog pontosodni, tehát mindjárt hamarosan is. És ez azért ilyenkor, amikor egy hónapban 2 telihold esik, ez azért megdolgoztat minket, valljuk meg, szerintem mindannyian éreztük. A mai éjszaka energetikája nagyon erős volt, én nagyon későn tudtam elaludni, pedig lefeküdtem időben, jóga nidrával mentem szépen elalvás előtt, és egészen így fél egyig szórakoztattam magam utána, éberséggel pedig nem volt különösebb gondolatom. De hogy már napok óta lehet érezni, ahogy ezt megszoktuk a teliholdtól, ez az áldásos hatása, hogy napokkal előtte is itt van, és napokkal utána is egy picit még érezteti velünk a hatását, és ez nem jó, meg nem rossz, ez egyszerűen van. Sziasztok, akik most érkeztek. És ugye ráadásul 10 milliószoros napunk is van ma, még a buddhista Nagy Buddha napok második alkalma van az évben. Egy picit ezt is szeretném rendbe tenni, tehát évekkel ezelőtt engem is besöpört a nyugatnak, az a nyugati gondolkodásnak az a szele, ezt mindig el is mondom, hogy ezeken a napokon manifestáló, teremtő meditációkat tartottunk sokszor, de ez már nem tudom mióta, már remélem azért az években mérhető, hogy ezeken a napokon nem a klasszikus, exakt manifestációval megyünk, ami arról szól, hogy nekem, még ide azt, amire vágyom, mert úgyis én teremtem a valóságom, hanem egy picit magasabb nézőpontból látunk erre rá majd mindjárt. Az az igazság, el is kezdjük akkor is, akik majd érkeznek, később csatlakoznak hozzánk, hogy sokat lehet erről olvasni, a szakemberek is írják meg, egy csomó spirírányzat, hogy
ez a mai telihold megint megnyit kaput legalább egyet, de hogy és a különböző bolygó együttállások sem voltak olyan könnyűek ezen a héten, meg az elmúlt hetekben, de az nagyon fontos, hogy megértsünk valamit, hogy bármilyen égi támogatás is van, sziasztok, akik érkeztek, bármilyen égi támogatás is van a bolygók részéről, az együttállások kapcsán, azok segítik a mi lehetőségeinket, de ezeken a bizonyos energiakapukon nekünk belül, itt a szívünkben kell átmenni, ez egy tudatállapotváltás tulajdonképpen. Akik ezt úgy képzelik el, hogy innen föntről leárad az energia, és mindjárt jönnek, megnyílnak az égi kapuk, és ugye mindjárt lesz egy ilyen szép égi kapu, és akkor átbújunk rajta, ez nem ilyen buli. Ez nem kint történik meg, óvodában megtörtént, mikor így átbújtunk a zöld ág alatt, meg iskolában, meg így gyerekkorunkban kint, de hogy ezt meg kell értsük, hogy ennek a kapunak a megnyílása, ez bennünk kell, hogy megtörténjen, és picit, amikor majd mindjárt elcsendesedünk, bemegyünk ide a szívünkbe és teszünk egy kísérletet, próbált mindenképpen arra, hogy te a saját kapudon át tudj menni, mert az lenne nagyon fontos, hogy ez megtörténjen. Ne csak ma, hanem minden napon. Tudd azt, hogy te hol jársz az életedben, tudd azt, hogy amikor nehézségek vannak, tudjuk ezt jól, mondjuk mindig, ezek is értünk vannak. Amikor benne vagyunk a nehézségekben, ezt nem tudjuk megérteni, nem tudjuk értelmezni, hogy akkor, amikor úgy szoktuk mondani, amikor betakarít egy hullám, de amikor kijövünk, levonul ez a hullám, és ránézünk, akkor akkor kell az elemzést megtennünk, hogy tudjuk megérteni, hogy miről szólt az adott lecke. Ha nincs tudatos megértésünk arról, hogy egy adott lecke miről szól, akkor addig fog ismétlődni, még le nem esik a tantusz. És akkor mindig erőteljesebben jön. Szerintem ezt mindannyian tudjuk, mert ezt mindannyian megértük már. De most itt azért 2026. május 31-én amúgy még gyereknap is van ma, hogy még ilyennel is megfűszerezzük ezt a mai napot, mint hogyha nem lenne elég az, ami van. Az jelenti azt is, hogy nekünk ehhez a belső gyermeki énünkhöz is lehet szépen kapcsolódni és csatlakozni, mert hogyha igazán egy pillanatra bevonjod a szemed, és igazán belegondolsz abba, hogy itt a szívedben mi újság van, hogy milyen érzések vannak itt a te központodban, az origódban, akkor lehet, hogy tudod azt mondani, hogy itt valami, ami itt van, az a valami, az nem változik, az ugyanaz volt gyerekkorodban, iskoláskorodban, és most is ugyanaz. Tehát a lélek, az örökkévaló lelkünk, ez itt van, változatlanul ebben az inkarnációban, csak persze fedik be az anyagi világnak a szaros dolgai, ez így van. Hát ez nem volt olyan szép, de akkor de az anyagi világ trutyis dolgai. És amikor időt szentelsz arra, hogy magaddal kapcsolódj és a szíveddel kapcsolódj, az nem egy ilyen közhely, nem egy ilyen üres frázis, hogy persze magamban kell megtalálnom mindent, de tényleg magunkban kell megtalálnunk mindent, mert ha az a minden, ez a lélek, ez az út a szívhez, ez az út a lélekhez, ezt az utat keressük. De ez az út nem kívül van, és olyan sokszor, olyan sok aspektusból mondtam már, én is elmondták el, biztosan mások is, de hogy amikor tényleg megérted azt, és akkor értjük meg, amikor megtaláljuk, és ezen az oldalon is azért teszünk újra és újra kísérletet arra, hogy megyünk, megkeressük a lelkünk fáját, a szívünk templomát, mikor, hogy mondjuk megkeressük a két madarat, az egyéni lélek kis madarát és a felső lélek nagy madarát, aki ugye tanúként van jelen itten a szívünkben mindig, és mindent rögzít, és egy percig sem pihen, és mindent feljegyez, sajnos, és alakítja ennek megfelelően a karmákat. Ezért ez a legfontosabb kapcsolatunk, és amikor ez a kapcsolódás megvan, és ez a kapcsolat stabil, és ezt ápoljuk, akkor ez a kapcsolat táplálni fog minket, és az fog ide kiragyogni, az fog megjelenni a külső környezetünkben, és a külső kapcsolódásainkban is. Nem fordítva.
És ugye a mi társadalmunk, meg a kultúránk, meg ez a civilizáció ott csúszik el, és csúszott el, hogy mindig, hogy nagyon sokan azt várják, és azt kérik, és azért imádkoznak, hogy szeressék őket, lássa más a te értékeidet, a szépségeidet, de hiába látná más a te értékeidet és a szépségeidet, hogyha te magad nem látod. Jó? Majd mindjárt, amikor elcsendesedünk, ebbe fogunk belemenni. Ami a 10 milliószoros napot illeti, ugye a nyugat ebből is csinált egy nagyon klassz trendet. Ilyenkor nagyon sokan manifestálnak, teremtő alkalmakat tartanak, arra vonatkozó teremtést, amit te szeretnél elérni. De ha valami, akkor a buddhizmus pont nem arról szól, hogy te magadnak mit akarsz. A buddhista irányzat, filozófia, vallás, mindegy is minek nevezzük, de bárhogyan nevezzük, mindegyik igaz rá, az legfőképpen arról szól, hogy adok, hogy együttérző vagyok, hogy jó cselekedetekkel szeretnék hozzájárulni a világ működéséhez. És azonban az országokban, ahol ez elindult, és Buddhához köthetően, például ugye ez a második ünnep, ez azért érdekes, mert ez Buddhának a születése is erre a napra esett, a megvilágosodása is, meg a halála is, tehát minden, ez egy nagyon meghatározó nap volt az ő létezésében, és ugyanezeken az energiákon át tudunk menni mi is, ugye, mert jó lenne valamit megszülni, egy új minőséget, de ahhoz a réginek meg kellene halnia. Ami bennünk meghal ilyenkor, az a hamis egós működésünkből valami. Jó lenne, ha minél nagyobb rész tudna a hamis egós működésünkből lefogyni, és aztán szépen így elsorvadni és meghalni. Ehhez mindig kapjuk a történéseket, csak tudnunk kell és értenünk kell azt, hogy mi miért történik. És amikor megértjük azt, hogy akkor tudunk a legtöbbet kapni, amikor mi adunk, de nem erőnk fölött, és nem oly módon, hogy mártír energiából, vagy áldozati energiából, hanem adok, mert a szívem adni szeretne, jót cselekszem, mert a szívem jót szeretne cselekedni, hogy igen, fontosak a gondolataink ma, mert 10 milliószorosan erősödnek föl, de ne azon görcső, hogy csak most kisarkítom, megnyerjem a lottóütös, vagy megérkezzen a nagy igazi szerelem az életembe, vagy hogy legyen még szebb, még nagyobb az anyagból, hanem hogy minél többet tudj ma magaddal kapcsolódni, minél több időt tudj csak csendben lenni, befelé figyelni, együttérzésben lenni, ugye az együttérzés ez soha nem a sajnálat, hanem egy magasabb rezgésű energia, ez nagyon nagyfokú kedvesség, empátia és szeretet szükségelteti, és ezekre jó lenne gyúrni, hogy azért ülök ma le, és azért meditálok, hogy még együttérzőbb tudjak lenni, hogy még inkább el tudjam fogadni magam. A múltkor pár napja olvastam egy nagyon szép imát, valahogy úgy szólt, hogy Uram, adj nekem, kérlek, azért imádkozom, hogy megadathasson nekem az, hogy tudjam magam úgy elfogadni, és úgy szeretni, ahogyan Te látsz engem, és ahogyan Te elfogadsz engem. Mert ugye Isten nem szokott minket megkritizálni, mi szoktuk leginkább magunkat, és amikor túl sokat halljuk azt gyerekkorunkban, hogy milyennek vagyunk, negatív aspektusainkat felerősítve, a szüleinktől, az iskolából, honitől, bárhonnan is, akkor elhisszük azt, hogy sem elég jók, sem elég értékesek, sem elég kedvesek nem vagyunk, és sok terápiás órával tudunk visszatalálni ehhez a belső jóhoz, ehhez a belső értékhez, amik mi vagyunk, és mindannyiunkban itt van ez az isteni részünk. Ezt óvatosan mondom, hogy mert volt időszak, amikor sokan a spirituális emberek közül is azt hitték, hogy ez az isteni mi voltunk, ez az, hogy azonosak vagyunk Istennel, soha nem leszünk azonosak Istennel, de van nekünk arra lehetőségünk, hogy kapcsolódjunk ehhez a felső lélekhez, vagy az isteni aspektushoz, ami mindannyiunk szívében ugyanaz. És igazából az egy nagyon haladó megértés és megtapasztalás már, amikor tudom azt, hogy mindenki szívében ott a felső lélek, és amikor nem a legszebb és számomra legkedvesebb és legvágyottabb módon viselkedik velem, vagy
csinál velem, vagy cselekszik, vagy történik velünk valami, az nem azért van, mert feltétlen, hogy ő egy démon vagy az ördögtől való, hanem azért van, mert Isten az ő kommunikációján, cselekedetein keresztül akar nekem valamit tanítani. És ha így nézünk rá a legnehezebb helyzeteinkre és leckéinkre, akkor ki fog könnyülni a szívünk. És a legfájdalmasabb emberi kapcsolódásaink és történéseink is ki tudnak könnyülni ezen a megértésen keresztül. Jó? Szóval ne akarjunk ma mindenképpen a manifestációra koncentrálni, arra, hogy amit sokan hirdetnek, hogy ma mindenképp arra kell koncentrálnod, amit szeretnél, és ezeket mantrázni, és ezekre figyelni, mert nem erről szól a 10 milliószoros nap. És amikor megérted azt, hogy milyen klassz dolog adni, és jót cselekedni másokkal, magaddal, a kertedben egy kicsit kertészkedni, leülni magaddal, lélegezni, meditálni, kapcsolódni a kis szíveddel, akkor az egy más nézőpont már, és nem is nézőpont, ez egy más tudatállapot. És ez a tudatállapot képes nyitni a szívedet majd. Oké? Vagy remélem, bízom benne, hogy ez érthető így, és elcsendesedünk egy picit akkor, jó? Nem hosszan, csak egy picit, hogy tényleg bele tudjunk érezni ebbe a belső térbe, ebbe a belső energiamezőbe, és tudjunk egy kicsit kapcsolódni a szívünkkel, a felső lélekkel, és megnézni, hogy el tudod-e érni most te azt a tudatállapotot, azt a rezgést a szívedben, amikor te mész át egy kapun, nem egy külső kapun, hanem egy belső kapun, aminek arról kellene szólni, hogy a régi mintákat leteszed, ami a szenvedés, a veszteség, a fájdalom, a hiány, és ezek nem visznek minket előre. Jó? Úgyhogy csak húgy be egy picikét a szemedet, bárhol is vagy, érkezz meg ebbe a belső térbe, a belső rezgésedbe, engedd el most teljesen a külvilágot, és ahogy behuny szemmel itt ülsz, ha lehet egyenes gerinccel, egyenes háttal, akkor kezd el a légzésedet megfigyelni. Orron keresztül lélegezz, lassan, mélyen, és legyen a kilégzésed egy picit hosszabb. Ha nagyon-nagyon sok a feszültség, akkor lehet a szádon kilélegezni. Szinte kifújni azt a stresszt, amit hoztál az elmúlt hétből, hónapból. És a nagy gőzöket kiengedted, akkor csak az orrodon keresztül lélegezz. Engedd, hogy ellazuljanak a lábaid, a talpaid, a lábszárad. Add át a combod súlyát is a széknek, ahol ülsz, vagy az ágynak. Engedd, hogy a kismedencében is ellazuljon minden. Bár teljesen egyenes a gerinced és tartod, mégis laza a törzsed, ellazulnak a karjaid, lazán pihennek a kézfejeid az öletben, akár lehet tenyérrel fölfelé is, sokan szeretik így, a tenyér is egy mellékcsakra, a talpunk is egy mellékcsakra, lazítsd el a vállaidat, ha kell egy kicsit mozgast ki, hogy minden feszültség onnan elmozduljon, lazítsd el a nyakad, a fejecskéd, a fejbőröd, az arcod. Ha egy nagyon halvány kis mosoly megjelenik az arcodon, az rendben van, de le is eshet az állkapcsod, ha el tudod úgy lazítani magad, és csak a légzésed figyeld. Belélegzem, kilélegzem. És most képzeld el, amikor belélegzel, a kilégzésnél
úgy, hogy a szád zájva marad, zümmögve engedd ki a kilégzés levegőjét. Egy párat lélegezz így a saját tempódban, és érezd, hogy ez a belső rezgés elkezdi lecsendesíteni a sejtjeidet, a szerveidet. Ne várjál semmit. Oké. És képzeld el, hogy a szívedből leengeded a lábaidon, a talpaidon keresztül még az összes feszültséget, nehézséget, minden olyan energiát, ami nem a legmagasabb rezgés. Leengeded a földanyához, a föld középpontjával összekapcsolódsz, és a tudatosságoddal a legfinomabb, leggyógyítóbb energiát húzod föl, egy mély belégzéssel egyenesen a gyökércsakrába, a gáthoz. Belélegzel, és a gyökércsakrádon a fókusz, és elkezded ezt a finom, gyönyörű tölcsért, piros színű egyébként, de most lehet akár aranyló, fehér színe is, forgatni neked az óramutatóval megegyezően, és elkezded onnan kiforgatni, kipörgetni az összes olyan energiát, ami nem a legmagasabb rezgés, egy picit összehangoljuk a csakrákat, mert úgy éreztem, ez fontos most. Lélegezz a gyökércsakrába, és engedd, hogy minden nehézség, minden félelem, aggodalom, kételj onnan kirezegjen. Lásd ezt, ahogy ilyen rozsdafoltok formájában onnan kipörögnek, és egyre optimálisabb ennek az energia töltsérnek, ami lefelé és befelé nyitott, a forgása, a színe, a mérete. Lásd ezt, nagyon fontos csakra, az anyagi valósághoz való kötődésünk itt van, és hogy el akarjuk oldani azt a szigorú ragaszkodást, ami nem enged minket teljesen tiszta energiával kapcsolódni, mert a ragaszkodás az mindig megfogja az energiát. Mély belégzéssel behúzod az energiát a gyökércsakrába, és fölhúzod a következő kettes szakrális csakrába, előre-hátra nyitott töltsér, a nemiséggel kapcsolatos energia, férfiaknak férfiasság, nőknek nőiség, és engedd, hogy forogjon ez a csakra, és ki ebből az energiaközpontból is minden olyan energia, ami nem a legmagasabb rezgés, kiforogjon, kipörögjön, mehetnek generációs minták is, nem csak a tiéd, mehet a nő vagy a női sor, férfiként a férfi sornak a blokkjainak az oldása, minden, ami téged visszatart attól, ahogy kiteljesedj, ha szépen oldódjon onnan. Oké. És lásd és tanúsítsd azt is, hogy ahogy ott tartod a figyelmed, egyre harmonikusabb ez az energiaközpont. Megszépül, fölragyog, gyönyörű, szép lesz a forgása, a rezgése, és kipörögnek onnan azok a rozsda, foltok, rezgések, amik nem a legmagasabb szinten táplálnak téged. Mély belégzés, áthúzod a gyökércsakrának kettesen, már a köldöknél vagyunk, nagyon fontos energiaközpont, a napfonat csakrája, a családi életenergia tere van itt, ugye a köldökön keresztül kapcsolódtunk annó az anyukánkhoz, és lásd, ahogy ez a csakra is gyönyörű színben, gyönyörű napsárgában ragyog, és ahogy ott tartod a figyelmed, és hagyod, hogy minden, ami szívja, elszívja az erődet, onnan kioldódik, kikapcsolódik, egyre erőteljesebb, egyre pulzálóbb lesz ez a csakra is. És most már mind a három alsó csakra egymással is összehangoltan, megfelelő színben, rezgésben és méretben pulzál
és a számodra megfelelő módon, tempóban forog. Lásd ezt. Oké. Mély belégzés, húzzuk a földanyától föl, át az 1-es, 2-es, 3-as csakrán föl a szívbe. A mellkasnál jársz, egy gyönyörű, smaragdzöld tölcsér előre és hátra nyitott, órával megegyezően forog, és minden olyan blokk, ami a szívedet elzárja, bezárja, elkülönít, az oldódik. És tanúsítsd ezt. Lehullik a páncél, leolvadnak a zárak, a lakatok, amiket rögzítettél a szíveden. Engedd, hogy egy szabad, pulzáló lüktetése legyen ennek a szívcsakrának. És ahogy ez rendeződik, egyre könnyebben fogsz lélegezni, és egyre felszabadultabb a mellkasod. Következő belégzéssel húzod végig az energiát, már föl a torokba. Nagyon szép, égszínkék ez a csakra. A kommunikációnak a központja, de itt találkozik a lélek és a logosz. Ez a logosz, az elme és a lélek, a logosz van itt. Engedd, hogy feloldódjon itt minden blokk. Hogy tudd azt, hogy a szavaid értékesek, fontosak, hogy feloldódjon minden innen a torokcsakrából is, ami az elnyelt, visszafolytott, ki nem mondott érzéseidnek a blokkjai. Tárolódtak itt. Lásd, hogy a forgás hatására kipörög, eloldódik minden. És hogy szabadon, tisztán kommunikálhatsz a szívteredből, a lélekteredből. Jó mély belégzéssel húzd át a gerinc mentén egészen a két szemöldök közé és mögé, a harmadik szemhez húzd az energiát. Gyönyörű mély lila ez a csakra, ez az intuitív könyvtár, minden, amit már hoztál magaddal és tudsz a láthatatlan világról, az intuícióid, a megérzéseid központja, a könyvtára ez. Engedd, hogy tisztuljon, tisztább rálátást és megértést kapj, és hozzáférj a már megélt és megtapasztalt igazságokhoz. Nem a te relatív igazságodhoz, hanem az abszolút igazsághoz. És egy mély belégzéssel még egyszer végigmegyünk, most felhúzzuk a koronáig, nyílik a fejtetőn a gyönyörű égi kapu, egy 1000 szirmú lótusz nyílik ki, és ez az égi kapu az egyik legfontosabb kapu, ami ma megnyílhat a szíveden kívül, hogy értsd és halld, és le tudsz csatornázni az isteni üzeneteket. És bármilyen blokk is van ezen a kapun, érezhetsz most furcsa nyomást, az tisztuljon. És szépen átlélegezzük a földanyától, fölhúzod, belélegzel végig a gerincem, és kilégzéssel kiáramlik a fejtetőn az energia, és föláramlik a forráshoz, és az egész tested a gerinc mentén egy gyönyörű csatorna lesz. Jön lentről és jön föntről az energia. Lásd ezt, tanúsítsd. És legfőképpen azt, hogy a szívedben találkozik össze a lent és a fönt, a földanyai és az ég atya energiája. És ahogy most lélegzel a teljes figyelmed a szíveden, és lásd, hogy ez a két energia kavarog és tisztítja át a szívedet, engedd, lehet testi érzet is, hogy kimossa, átmossa a szívcsarnokodat, és már teljes fókusszal bent vagy a szívedben, miközben nyitva az égi kapu, nyitva a földi kapu is. És így még egyszer tudatosítod magadban, hogy nem kint fognak ezek a kapuk megnyílni. A védek azt mondja, hogy 9 kapus város a test, mert 9 nyílás van rajtunk egyébként. És ebben a 9 kapus városban vagy most te, és a szívedbe lélegzel. Ez a test, a te templomod, a legszentebb templomod, a lelked hordozója,
egy közlekedési eszköz itt az univerzumban, ami azért kell, hogy tapasztalhass, hogy járhassd az utat, hogy visszatalálj a te elveszített utadra. És lásd, ahogy a szíved könnyül, érezd, ahogy a szíved könnyül. És csak belülről kezdj el elindulni. És nyisd ki az ajtókat. Ha lenne még zárva, ugye szoktuk csinálni ezt a meditációt, ha még zárva találnál még a szívcsarnokodban most zárva ajtókat, akkor kérlek nyisd ki. Te belülről kifelé, tokostól, már ne záródjon vissza, ne legyen módja visszazáródni. És csak nyisd, van akinek 5 ajtaja van akinek 105, csak nyisd, csak nyisd, csak nyisd az ajtókat, a kapukat. Még nem elérsz az utolsóhoz, és azt is nyisd ki teljesen, és lásd, ahogy az utolsó ajtó kinyílik, elkezd tágulni a szívtered. Az a fény, ami a lelked fénye, az ott van belül, és most, ahogy kinyíltak az ajtók, elkezdett belülről tágítani ezt az energiateret. Lehet, hogy ez egy diónyi nagyságú, de hogy ott a figyelmed, most már alma, most már az egész mellkast beragyogja ez a fény, beragyogja a tested, és engeded a testen kívül is 1 méterre minden irányba, azaz 10 méterre minden irányba, 100 méterre, 1000 méterre, 10.000 méterre, tágulj rá az egész földbolygóra, ahol élsz, és azon is túl. Menj át a fényes rétegeken, kevésbé fényes rétegeken, tágulj rá a szivárványszínű zselés fényre, energiamezőre, ez a törvények helye az univerzumban, és tágulj azon is túl, és érezd bele abba, hogy ez az örökkévaló lélek milyen hatalmas. Ahhoz képest itt vagyunk bezárva ebben a testben, ezen a 3. dimenziós, relatív időben, múlt, jelen, jövős idősíkon, egy olyan testben, ami sokszor éhes, szomjas, fáradt, ideges, és csak lásd, hogy ez a megértés, a megértésen keresztül, hogy nem vagy azonos ezzel a testtel, és ezen a megértésen keresztül tudsz szépen beletágulni. És egyben megérezni, hogy milyen parányi vagy, és egyben milyen hatalmas vagy. Lélegezd át egy picit ezt a tudatállapotot, de közben érezd, hogy a kapcsolat a szívedben ott van. Van egy halvány zsinór, egy vékony zsinór, ami a forráshoz visz. Nem vagy egyedül. És csak szépen húzd a figyelmedet most a szívedbe, megtarthatod ezt a kitágult állapotot, csak most a fókuszod a szívedbe legyen, és lásd a szívedben a következő képet, a szívedből indulva ez az energia szálak, ezek az energiaszálak lefutnak a lábaidon, a talpaidon, és a talpaidon keresztül gyökeret eresztesz a földanyához, ragyogó, fényes gyökereid vannak, a lábad, a törzsed, a fa törzse, és a szívedből nyílik egy hatalmas, égig élő romkorona. Egy lelki fa jelenik meg előtted. Gyönyörű pulzálása és áramlása van, mert az energia föntről és lentről is érkezik továbbra is, és a szívedben találkozik, és lásd, ahogy ebben a fában áramlik az élet. És képzeld el, hogy te vagy a kiskertész ebben a gyönyörű kertben, és egy gyönyörű locsolókannával megöntözöd a fának a gyökereit.
gyökerek a szeretet, a kapcsolódás, az együttérzés, a szándék, a megvalósítás, az önmegvalósítás vágya, a buzgó kíváncsiságot, hogy hallj és tanulj, és el tud élni az abszolút igazság minden tanítását. Az együttérzést is locsold meg, az Isten szeretetet, és érezd, ahogy ezekből a gyökerekből táplálkozik a te törzsed, a ragyogó lombkoronád, és találd meg ott a két madaradat, a két galambot, a kicsi egyéni lélek, aki csipeget az anyagi fa gyümölcseiből, mert azt szereti, és ott a tanú, a felső lélek, aki mindent rögzít, és lásd a kettőjük kapcsolatát, ha már gyakorlott vagy, akkor tudod, hogy ők össze vannak kapcsolódva, ha esetleg most nem látod ezt a kapcsolatot, megszólítod a felső lelket, a kicsi megszólítja, kedves felső lélek, kedves nagygalamb, kérlek, vezess engem, ölelj át, és vigyél engem a jóga létre lépésről lépésre, és lásd ezt a jóga létrát, fényes, aranyló, minden lépcsőfokára együtt léptek a felső lélek vezetésével, ezzel a belső hanggal, ezzel a belső intuícióval mész ezután. És amikor ebben a tudatállapotban vagy, akkor tudod, hogy minden, de minden megérkezik hozzád, amire szükséged van, ami támogatja azt, hogy te ezen a hazafelé vezető úton minden nap elköteleződve, elszántan, a kölcsönösség energiájában táncolj, lépésről lépésre. Érezz abba bele, hogy ez az isteni rend, ez a te belső valóságod, és bármilyen hullám jön, bármilyen vihar, ezt a tengelyt te mindig meg tudod őrizni. És csak egy picit nézd rá most az életed különböző területeire. Ebből a tudatállapotból mit tudsz megtenni az egészségedért, a lelki egészségedért és a testi egészségedért is. Mit kellene változtatnod, mit kellene lecserélned, módosítanod, máshogy csinálnod, hogy meglegyen a lelki és a testi egészséged is. Nézz rá a szolgálatodra, amit sok esetben a munkával, a munkahelyen azonosítunk, de mindenki a saját helyzetében kell, hogy megvalósítsa ezt az isteni utat. Tehát ott, ahol vagy, egy iskolában, egy műhelyben, egy orvosi rendelőben, egy terápiás központban, egy óvodában, egy kertészetben, egy vállalkozásban, egy multicégnél, egy önkormányzatnál, bárhol is vagy, ott kell megvalósítanod. Ott kell az önmegvalósítás útjára lépned, abban a közegben. Ha innen nézed, helyeden vagy-e, az a közeg az, ami a leginkább támogatja ezt az utat, vagy ezek a régi minták alapján választott helyzetek. És hozz egy döntést akkor, hogy most rálátva, megismerve, rálátva erre a helyzetre, akkor cselekvővé válok, és kérem a felső lélek vezetésével a támogatást, hogy ez változzon. Nézd rá az Istennel való kapcsolatodra, kölcsönös-e, ott vagy-e minden nap, kérésben, kérdésben, vágysz-e arra, hogy tanulj az abszolút igazságról, ne a te relatív igazságodat erősítsd. Istennel, Jézussal, Szűz Máriával, Krisnával, Buddhával, ki milyen frekvencián van, kinek milyen az adóvevője. Megvan-e az a szoros kapcsolat, amit soha el nem engednél? Tudod-e, hogy minden eddigi lépésed az ő vezetésével volt, de ő nem tud lépni, ha te nem kérsz, ha te nem kérdezel,
Ha te nem akarsz menni az önmegvalósításod útján, akkor addig várnak rád a csapatod, Isten, a felső lélek, az utitársaid, mind itt vannak körülötted, csak várnak, hogy te lépj, hogy te kérdezz. Mit kell tennem, Uram? Mire tanít ez a helyzet? Mit tehetek én? Milyen jó cselekedeteket tudok én megtenni ma, holnap után? Hogy fejleszthetem az együttérzésem? A szándékom elég szilárd-e? És tudom-e vágyni azt, hogy a fátyol mögé lássak? Bárcsak Isten fellebbenteni nekem is a fájtlat, hogy mögé lássak. Ezt a vágyat indítsd el akár a szívedből most, hiszen az anyagot már mindannyian jól ismerjük, és pontosan jól tudjuk, hogy tartós, boldog állapotot nem tudunk elérni. Ahhoz egy másik ösvény kell, egy másik frekvencia, és ez a lélek frekvenciája, mert a lélek eredeti helyzete, hogy tudja, hogy szolgaként van jelen ebben az univerzumban, és a szolgálaton keresztül tud a legjobban fejlődni. Engedd meg magadnak ezt a meghajlást, a meghódolást Isten előtt, hogy igen, itt vagyok. A parányi részletként használj engem, táncoltas, énekeltes, hogy tudjak veled együtt rezegni. És ehhez mérten kérlek, Uram, rendezd át, Istenem, a környezetemet, hogy olyan kapcsolódásaim lehessenek, amik visznek előre, emelnek a legjobb úton, módon. És kérünk erre mindenkinek feltétel nélküli szeretetet, a következő lépésre, a jelen helyzetre, erre a csodálatos tudatállapotra, amiben most vagy és vagyunk, hogy belülről kapcsolódunk kifelé, és nem kívülről befelé, hogy ezt tényleg nem veheti el tőlünk senki, és hogy amikor ebben a belső templomban leülök, keresd meg a szívedben ezt a belső templomot most, és egy picit csak csendesedj el ott, lásd a ragyogó falakat, egy mécsest az oltáron, érezd meg, hogy itt minden rendben van, és Istenem, add nekem meg azt, hogy úgy tudjam elfogadni magam, és úgy tudjam szeretni magam, ahogy Te elfogadsz engem, és ahogy Te szeretsz engem, ahogy Te látsz engem. Én is arra vágyom, hogy lássam az értékeimet, a szépségeimet, a parányiságomat, hogy tudjam élni alázattal az életemet, és tudjam szolgálni az isteni forgatókönyvet, az isteni utat, az egyéni lelkemen keresztül, a felső lélekkel kapcsolatban a legjobb úton, módon. Köszönjük, ez így van, így van, így van, mindez már van, mindezt már éljük. És ehhez kérünk szépen támogatást, és ha most a szívedből látod a világot, lásd ezeket a fénypontokat, akik mind itt vagyunk ma, összekapcsolódva, tudva, hogy együtt vagyunk ide leszületve, együtt vagyunk ezen a bolygón, de nem azonosulunk sem azzal, hogy magyarok vagyunk, sem azzal, hogy európaiak, sem azzal, hogy nők, hogy férfiak. Ezen a ponton a legnagyobb ajándék az, amikor megérted, lélek vagyok. Örökkévaló lélek az abszolút igazság részeként. És sem a nevemmel, sem a testemmel, sem a nemiségemmel, sem a nemzeti tudattal, a nemzettel, a világgal nem azonosítom magam. Csak tudom, hogy kaptam egy járművet, ezt a testet, ebben a közegben, ezekkel a DNS adottságokkal, de sokkal több vagyok ennél, és ezt ma megtapasztaltuk. Tudom, hogy nehéz visszajönni ebből a tudatállapotból, de úgy jöjjünk vissza, hogy meg is tartjuk ezt. Csak mozgasd át a testedet, nyisd a szemeidet, és úgy táncoljunk át a nap további részébe,
hogy megtartjuk ezt a gyönyörű belső erőt, és emlékeztetjük magunkat erre az imára, és arra a néhány gondolatra, amit a végén összefoglaltam. Köszönöm szépen, hogy jelen voltunk, köszönöm szépen, hogy választottátok ezt a, Úristen, 45 percet majdnem együtt, de legfőképpen magatokért, és emlékeztessük magunkat, hogy ez a 10 milliószoros nap nem arról szól, hogy mi milyen jót akarunk magunknak, hanem hogy mennyire tudunk együttérzőek lenni, mennyire tudjuk az életünket odaajánlani a nagy egésznek, Istennek, hogy ő táncoltasson minket, hogy ő írja a zenét, és ő adja a ritmust, és azt hiszem, hogy ha ezt meg tudjuk érteni, hogy legyen úgy, ahogy ennek lennie kell, úgy, hogy közben odafigyelünk a másikra, az embertársainkra, legyünk ma a természetben, jó? Akik tud lenni, mezítláb, sétáljunk, egy picit én is mindjárt kimegyek, egy picit a fűbe, még földelni, egy kicsit hangolódni a földanyával, és megnyitni magam ennek a csatornának újra és újra, nem csak ma, minden napon, és közben, ha megjelenik benned, mert a teli hold ereje is hozza azt, hogy teszed le a régi mintát, akkor azt tedd le szépen, akkor tudd elengedni a veszteséget, a szenvedést. Ugye miről szól a leginkább ez a nap, miről kell, hogy szóljon, hogy a ragaszkodásunkat elengedjük, és a szenvedéseinket elengedjük. De ha a ragaszkodásunkat elengedjük, akkor megy vele a szenvedésünk is. Mert a szenvedést azt mi teremtjük, mi hozzuk létre azzal a tudattal, ami nem a lelki tudat. Köszönöm szépen, folytatjuk. Sziasztok!